Általában a filmek nagy drámai pillanatokat tartogatnak, itt sokkal kevesebb volt a drámai elem. Én ezt fordítva gondolom, de nem. Mert itt mindenki nagyon felkészült volt, szóval az inkább egy ilyen dokumentumfilm jellegű dolog lehetne. Én egy kicsit a Galaxis úti kalauzra gondolnék, mert elég sok furcsasággal találkoztunk. A Neverending Story jutott eszembe. Hát, amikor a Gyűrűk ura az jól passzolna ez a sztorihoz. Bizonyos értelemben specialitása az Euronixnak a magyar piacon, hogy alapvetően ők egy nagy hálózat Magyarország szerte, és abból nyitottak az online irányába. Tehát nekik egy komoly szemléletváltásra is szükség volt. Szerettek volna egy sokkal hatékonyabb website-ot csinálni. Már elavult volt maga a vizualitása, például a kereshetőség ez nagyon problémás volt. De itt nem csak a keresőről beszélek, hanem tényleg a navigációs struktúráról. Egy e-com site-nál azért ez az alfája és omegája annak, hogy tudsz termékeket megtalálni. 3. 5. 5. 3. Abban az időben egy konkrét rendszert, egy Corbis nevezetű rendszert forgalmaztunk a piacon, ezzel vezettük be ezeket a nagy B2C rendszereket. Tök őszintén kitettük az asztalra, hogy nekik is ebben nagyon komolyan involválódni kell, mert különben nem lesz siker. Mi ezt javasoltuk, hogy legyen egy közös együttgondolkodás, egy funkcionális specifikációs fázis, többkörös, iteratív folyamat, be kell vonni a végső felhasználót. Nem tudom, mert nem a megrendelőt, hanem a végfelhasználót, jelen esetben ugye e-commerce-ről beszélünk, a vásárlót arról, hogy neki tulajdonképpen mire is van szüksége. Tehát egy minél nagyobb kutatási szakasz valójában azt gondolnák, hogy ettől több lesz a projekt. Lehet, hogy valamennyivel egy picit több lesz, de alapvetően sokkal kiszámíthatóbb lesz. Ugyanez a dizájnnal, hogyha nagyon pontosan meg tudjuk mondani, hogy mit miért akarunk, és pontosan úgy tervezzük le, ahogy megfelel az ügyfélnek és valószínűleg a felhasználónak is, akkor abból a fejlesztés már csak azt fogja lefejleszteni, ami tényleg jó lesz. Kellett idő, hogy megtalálják szerintem a közös hangot a két cég egymással, de aztán beindult. És hát a fejlődés, tehát azt látom, hogy évről évre ugye egyre szorosabb és jobb az együttműködés. Az agilis módszertan nálunk eléggé alapköve a működésünknek, és nagyon jól tudtunk inkrementálisan szállítani, amivel folyamatosan tudtunk mutatni valamit az ügyfélnek, ezzel a bizalmat felépíteni, ezzel a módosításnak a lehetőséget ugye magába rejti ez a módszertan, és ezáltal elégedett ügyfelet tudtunk kovácsolni az Euronixban. 64. 30. 56. 69. Ezt egy másik kérdést vágunk ide. Régen volt egy ilyen vicces kifejezés, hogy motort kell cserélnünk egy száguldó autóban. Komoly előkészítéssel kell ezt megtervezni, és az átállás éjszakáján ennek zökkenőmentesen gyorsan át kellett futni. Bármilyen új feature bekerülése esetén elég komoly új rendszerteszteket hajtottunk végre közösen, és ennek lett az eredménye az, hogy amikor élesedtünk, akkor igazából minimális nehézségek elhárítása volt csak a feladat. Meg tudtuk valósítani azt az előmigrációs eljárást, amikor nem az összes adatnak kellett már az éles rendszerben átfutnia az átállás éjszakáján, hanem úgynevezett inkrementációs migráció volt, de az élesítés az, amikor megmérettetsz a nap végén. Ez Veszprémben volt az Euronixnak a főhadiszállásán, és egy egész estés program volt pizzával, forgatással, végén nagy örömújongással, és egy igazi nagy élmény volt az élesítés. Már hajnalban látod, hogy akkor működik a dolog, megtörténik az első vásárlás, azért az egy ilyen jó érzésű lezárás az egész történetek. Azt nem mondom, hogy én hajnali 5-kor fenn voltam, de sok kollega igen. Igen, nekem lábat kellett váltom, már begörcsölt a bal lábam. Vagy a jobb. Hát vagy 2 percig biztos még igen. 140 000. Szerintem 123 000 forint. 300 000 forint. 350 000 forint. Ezért ez egy nagyon
nagy, komplex, robosztus rendszer, sok szereplővel, sok összehangolt munkának az eredménye. Egy ilyen Virgo által fejlesztett nagy rendszernél alapkövetelmény egy olyan válaszidő, amikor mondjuk egy keresési találati oldal szinte azonnal betöltődik, szűrhető, az összes olyan e-commerce funkcionalitást elérhetővé teszi, legyen az egy loyalty rendszer, mindenfajta payment megoldás. Az összes olyan igényt, amit egy jelen pillanatban egy átlag felhasználó igényelhet egy e-commerce rendszerrel szemben, ez a rendszer tudja. Jéghegyre tudnám hasonlítani, hogy felül a user a jéghegy csúcsát látja, és ami alatta van, az mind a víz alatt van. Rengeteg kapcsolódó rendszerrel vagyunk összeköttetésben, bonyolult logisztikai folyamatok, számlázási dolgok, és rengeteg integráció van a webshop mögött. Én azt látom, hogy az évek alatt, ha most így a srácokra gondolok, akkor mindenki lelkes, meg már tényleg szerintem annyira megismerték egymást, hogy biztos, hogy közelebbi kapcsolatban is vannak a csapatok. Egyértelműen, mint ahogy meg is kérdeztük, maximálisan teljesítettük azokat a célokat és elvárásokat, illetve nem mi, hanem maga a termék, a projekt, amiket kitűztek maguk elé. Tehát, hogy ők azóta is számos díjat nyertek ezzel a webes megoldással, az év magyar tulajdonú webkereskedője, stb. Tehát ez az ő szempontukból is egy jól kommunikálható, a piac által is visszajelzett sikertörténet.